Az utolsó nátladagú következik, a 8. Ez egy picit összetettebb, mint az eddigiek, hiszen már hugolás is van benne. Mutassuk meg a hugolást. Ez csak egyszerűen hugolás, ezt úgy hívjuk, hogy murumandi. Tehát a Bharatanatyam tánctechnikája 3 szinten tud történni. A legalsó a murumandi, a középső az aramandi, és van a saman pozícióban a teljesen egyenes állás. Tehát ez a 3 szint van, ahol táncolni szoktunk. A 8. náttadagúban mind a 3 szintet használjuk. Jó?